Mi van? Eltaláltak? Eltaláltak? Bazd meg! Sisak. Meg, de sisakot lőttél. Sisakot lőttél. Leszámoltam a 30-at. Uram, fegyver, elvettük. Marad? Nem. Oké, száraz. Fegyvert kiopoltam, pisztolyt is, másik puskát is. Puskát kiopoltam. Jöhet a kocsi! Meg vagy? Van bármi nevű információt? Igazából csak a kocsival akartunk elkérni. Csak postunk, hogy kiopoljátok a kocsit. Igen? Átzelánka! Pusek, te mit csinálsz itt? Mindent ki kell próbálni. Így igaz. Na, mehetünk kocsit. Egész a fordítálnak ilyet. Igen? De kiopoltalak előtte, meglőttelek. Pisztolyt, puskát. De ez amikor itt háromszor beléd lövök, kivégez le. Oké. De azért szép volt. Bocsánat, akkor félreértettem. Kivégeztelek, az volt a... Nem igaz. Jó. Legközelebb nyomatékosabban, Balaj. Bajnok lett a Fradi. Szopjon le. Jó, aki akar szálljon be, én megyek gyalog. Van nálad rádió? Jó, akkor gyerünk vissza a hákúra. Narancsot fel. Tegyük fel. Tegyük fel. Már ne lőjenek minket többet. Séta.